Meg várom át. Szép kis bicom, mert hát ott van gyülekező többiekkel. Akiket majd láthatok, hogyha odaérek. Bálin. Harcsa XC. Hallod, ezt, hogy kihúzom, akkor Persze. leesik, hogy ezt... Nem. Jaj, ez ilyen Temusz GoPro. Nem, amúgy nem. Az nem Temus. Euronics. Akkor az. Ilyen Akkor. Oliver, Fabioli. Fabioli. Kurva. Bazsi. Szálljunk legnagyobb ember a Tamás. Arcok. Béla vagyok, mondta Univerzity. Ez köszi. Monster matrica. Köszi. Szoptad. Ezt már szoptad. A hatalmam olyan. Azt a napi ízék is drogát adni. Honnan van ennyi? Volt 500 darab is. Tebu. Ugye csak a Monster matricád van? Elszakadt láncom, meg szétített az első fékemmel. Szóval! Visszakapod, mert Red Bullos vagyok. Nem baj. Ja, de Monstert jó inni. Széttették az első féket. Itt a Autópályán, azt is Slenderman. autópályán 150-ig nem csesznek meg. Jó, mindegy. Ja, csak a kicsi megy. Jó, de autópályán akkor sem basztak meg 150-nek. Azt olyan nagy lámpa megy amúgy. Oliver! Ó! Itt az Ákos is. A romád is tud össze ki a picsába. Hogy hol rajta? Itt van ez is. És ez a Hol hunca. rajta index? Azt kerestem, ez akar. Mindig van index. De csak hátul van. Zicse! Szia! De csak hátul van index. Türemmel, mert ezek a cigányok itt hagytak minket. Vélemény? Kurva apjukat. Szerintem is. Szopják le. És még tévétornásra vagyunk. Szóval baszhatjuk. Hová? Maga mit mondik a kamerába? Semmit! Te ott. Videót csináltanék. Gyere ide akkor. Na akkor most gyere! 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 Ne nyald meg. Gyere! Hülye buzi. Wat pénzol? Dick Bauer, waar pénzol? Bauer, waar pénzol? Leugrom. Na, plögy már kicsi. Marakom. Ez egy vlog. Ez egy vlog, megy a kamera? Ja. Ez egy vlog. Ez megy ki YouTube-ra. Igen. Na nem áll. Nem, téged kivágja. Ó, de részlet majd a szemembe rakjál ilyen pankit. De engem is kirakhatsz, csak olyan ilyen... Annyit nem fogtál. Ki a fekete csíkot rakjál a Én szemembe. majd nem szerkeztek. Kiraklak De ilyen fekete csíkot rakjál már a szememre. Ándolnál Mint az mint a lefegyes filmeknél a Talibanton ellen. Allahu Akbar. Hülye geci. Anyád milyen magas ez a szar. Na, megvárjuk az Hallod. Szab ki. De! Azt csinálj. Fél órán belül itt van elvileg. Nem tudom, de most jöttek haza, meg kipakolnak, hogy fotelja, hogy felhúzza. Ja, jött hozzák, bocs. És minket is felhozhatok, akkor ma vigyen is le. White Girl Music, mert megyünk le. Ugye Benedek? Megy a zene? Ó, hülye faszok! Nekem megy a kamera! Oh, hülye geci! Azt a kurva! Így nem jön vaddisznó, bazd meg! De nem úgy! Rossz a sorrend, köcsög! Mi a fasz?
Itt vagy mögötted. Menjünk hátul. Azt se tudom, hol vagyok. Geci, azt tudom, hol megyünk. Gyorsan menjetek le. Hát, geci. Mert? A legelső követ el fogom kapni szerintem. Én már most élem, már most lefagytak a tökeim. Mi a fasz? Hol a gecibe vagyunk? Mi a picsa? Hol a gecibe vagyok? Mi a fasz? Na, Sandy! Pacsi, pacsi! Én meg fogok halni. Mi a fasz? Ez hülye! Mit csinált? Beugrott itt. Hát tényleg, persze, hogy megy. Menjetek, geci. Menjetek ösztelússal. Menjél, Pilgi, te is. Ez mi a picsa? Mi ez a gyökeres gecim? Hol a picsába vagyunk? Kőt fog most itt elkapni szerintem. Mi a picsa? Se tudom hol kell mennem. Nem látom. Nem látom a kurva pályát. Geci. Mi a fasz? Ez egy sziklakert végig. Jaj. Szóval nagyon mindjárt beborulok szerintem. Anyám. Na, erre kell menni. Geci, mi a fasz? Lesz egy jobbos kanyar. Valahol? Nem lesz nagyon. Hol a picsába? Jaj, itt van. Látom pályát. Az a baj. Nem tudom, mire kell számítanom. Anyád. Hát ott mennek a Pilgék, mindenki. A fasz itt hol van nyom? Ja. Mi a faszom ez a pálya, gyerekek? Ezek a bolond ratya gyerekek ide behoztak minket nagyon. Jaj. Mint elkaptam itt. Mi a fasz? Szóval nagyon lesz. Akkor... Hogyha júj. Guys, itt mi van? Most miért látunk meg? Ja? Mi a fasz?
Kicsúsztál? Minden egybe. Ja? Nem este már. Szóval fasza. Jaj, mi a fasz? Öntenek a matnyok. Szóval jó vagyok. Ez a szar, nem tudom mire kell számítanom. Nem látok annyira. Valami kiszámíthatatlan van, akkor nem tudom kimozogni. Se. Mert nem mozog a picu. Normálisan. Hol ment a kanyar? De fasz. Ah, itt. Megvan. Azt a kurva, milyen Night Riders, bazd meg. Hát ez... nappal jobb lenne. Nappal sem jönnék rá ide át. Nem csak a másik része. Itt át. Bazd meg. Anyád. Nem tudom, itt van piros háromszög, kérdezve. Anyád, piros háromszög, túl. És itt jobbra. Aha. Elég jó jobbra. Nem hosszú az a pálya, bazd meg. Amúgy. Van még piros háromszög, még mindig. És itt tovább. Anyád, mi a faszom? Balra. Nagyszűk! Hol jöttél le? Pályán. Nem, de nekem nem. Csak lassan. Amúgy igen. Itt Ha? van még a pályára. Az fassa. Én csak a piros háromszöget követtem. Hát csak a kijelzést követtem én. Ja, nem baj most már. Nem tudom, én valami jöttem le. Egy kis fagenyókon. A Bogdanes is tudtam is fogni magam. Jó, azt a kurva. Ez Benedek. Hello. Oh, bravo. Oba. Háromnak ez egyetlen tudja, amit... Nem tud ugrani, nem tud semmit sem! Nem tudok ugrani, te baszol! Én is. Én még szarabb hardtail-lal. Hát akkor baszolj meg! Júj, hülye! Hülye fasz! És hol kerülünk? Állatkert? Maybe. Some állatkert, ja. Aha. Ah! Szia, Jóné! Csak séve. Itt endurós rész van. Itt tekerünk, geci. Itt kiugranál vaddisznó pályára, jaj te! Fúj, szarszag van. Olyan ótvaros szarszag van.
azért annyira. És gyökereket nem látom. Se semmit. Jaj, te! Mi a fasz? Jaj! Már fog esni. Abba a faszában vagyunk. Na bazd meg! Hol mentek, geci? Na nem baj, Zétény, mert legjobb a kicsit. Rossz a lábfád, igen. Nekem is, nyugi. Nem látok lófaszt. Paja, nem látok lófaszt. Ah, kurva. Csak akkor szerinted nekem, bazd meg! Adom. Erre milyen baszulás lett. Sötétben klasszik. Szerelmem. Nagyon jó lesz. Hát máshogy el tudsz lemenni. Valaki elesett, vagy mi? Mi történt? Hogy esett el? Ki esett el? A fotós. Bazd Pilgi. Nem, levelekre vigyázz. Levelek miatt itt lehet esni. Mi a cigány? Mi a faszomban jön, hogy a faszomból cigány? Nem ügy. Geci, mi a fasz? De a pofámba borult ezém. Pilgi elesett? Hogy nincs lámpád? Tessék? Nincs lámpám, valaki nem dob egyet kölcsönbe? Hát csak ennyi van. De jobb, mint a semmi, nem? Pilgi, mi történt? Jó lesz köz. Mi történt, Pilgi? Elviszem a leveleket. Ja, És akkor lámpád eltört, vagy mi? az olyan faszos. Geci, nekem kiizélodott. Mi fasz? Yes. Miért tudod így kell, nézd, Oli? Valaki megvár gyors? Hát, nem szeretnélek, bocs. Geci. Jó, faszomat, akkor így megyek. Szembe fölmenni itt. A bírkos fölmászni. Lefele világít, ez a szar. Ajj, mi van? Vágom. Kanyar. Megvágsz? Aha, nekem is gyors meg kell izélnem a lámpám, igazítom. Ez se sokat világít. Meg vagyunk még, nyugi! Csak szarakszik. Jó van. Geci? Nem tudom, Dani bevár engem. Menjetek, majd lent találkozunk. Ja, csak nekem szopakszik a lámpám, annyi. Ez a pánt. Jó az, nem? Nem, az csak a pántja szar. Jó, most jó.
tartja, legalább valameddig. Látsz? Igen, nagyon szar. Főleg én meg nem tudom mire számítsak, mert hardtélen vagyok. Itt lesz a drop. Ha? Igen, itt lesz a drop, figyelj. Azt a kurva, de szélakadok. Azt a kurva élet. Figyelj, fékezz, mert kanyar lesz. Ha? Nem tudom, hogy hozzá fent felaton a kontádó. Mi? Jó, megyek haza. Hello. Mi fasz? Az igen. Felvettem arra, hogy az úrra. Itt figyelj, mert itt lesz a kanyar. Meg egy ilyen jobb oldalt megy, mert itt lesz a köves genya. Ez a roller faszom. Én is, nyugi. Azért ismerem a pályát. Izé lesz a szopás. A beguruló. Jövünk, nyugi! Meg vagyunk! Jaj, geci. Nem látunk, geci. Jó! Esés nélkül megvolt. Hát nekem nem hát. Ákos De próbáltam segíteni valamit. Hát én meg itt jöttem mögötte lámpával, amennyire bírtam. Ugyan különböző volt, de egyébként majdnem, hogy pulszatésben mentem. Hát én is végig. Mert mindig előre mentetek. Itt mindig előre mentetek, azt nem láttam semmit, hogy hol kell menni. Izén piros háromszögön. Tűnjök, az 3 lámpája van, Mikél egyet. Most dobja már egyet. Adj már egyet. Kicsit. Ez jól világít, tudom. Csak tettség ad neki. Visszaadom. Hella! Ő nem olyan, mint te. Na, Zsuli, ne legyél már ilyen. Ott van. Hát geci, mint ez sokat világítana. Én hogy láttak? Van! Nem, lejön. Pilginek adja egyet, segíts! Segíts rajta. Ez sokat ér. Hát, ja. Az csak azért van legális legyen bicó. Zsuli, add neked egyet. Add neked egyet. Igen, nem jó, de... Na, tessék. Kösz. Nekem köszönt. Levettek előre? Majom fejűnek köszönt. Is volt lejönni szarlámpával? Nem. Ilyesmire nem. Majom fejűnek köszönt. Apu! De figyelj, én ma annak örülök, nem estem el, geci. Hoppá! A dropper följött! Hoppá! Ennyi a pádba! Ajaj! A majmok, geci! Jó, mehetünk mi is! Írd már, de utálom. Azt a kurva, de akadozok! Jó, jó. Fabiol? Ja nem. Az Zatany. Fabiol már ment. Jaj! Még itt manuálozgat a bátyus. Kamerán nem fog látszani semmi, szerintem az egész pályában, semmiből. Meg is telik az SD kártya, mire leérünk. Na geci. Már esett a kurva lámpa. Ez a legszarabb. Jaj, hülye. Minden van itt. Na. Fényben az jobb.
Jaj. Nem, beakadtam itt. Na és itt jön kéne. Jaj, hülye! Csak leértem. Jani, Ha, oda hangszórót. nagyon köszönöm. Kurva jó volt, kevésbé féltem. Na, Ha? Másik volna, akkor nálunk kellett volna majd ugyanak holnap írkos Kolostor. Kérdezzük meg? Na, agyám nem lenne benne. Nincs nálam váltóról, nincs nálam semmi. Na, hazaugrunk, én várok. Á, anyám nem fogja engedni. Mi? Nem tudom, mert pöcs. ne pöcs. De majd egyszer muszáj lesz. Júj. Ja. Lementek most városba? Fuck no. Juni! Menjünk játszósra. Júj. Szia. Lehet nyitva még a bot, nem tudom mikor zárt. Kicsit később van. Azt a kurva. Oh, hülye. Végigverettem itt. Nem halt meg senki. Ja, csoda. Még én se. Ó, én körülök. Junior csak ide arra kell jönnie. Hoppá! Így. Nem biztos így. Lépcsőzök a rákba itt én. Zsupsz. Mageci. Aj. Szerintem kurva szere vagy tényleg az. Mert hogy szerintem undorítjuk. Mint tényleg nem mozog rendesen. Kövessen gyorsan! Azért nem következtem, hanem a következtem. Igen. Nem mozog. Ez jó. Ilyen társaságos lehetős főred, mint az. Itt lent melyen. Ne? Abuzia, rájzek! Mi van?
November 7-én péntek, kellett szállni valami sütés, de úgyhogy ezek az idióták nem jönnek. Csak normális emberek. Följünk izé. Kéne fa. Fölmegyünk oda a kirántófaszonhoz. És sütünk. Novemberét az milyen nap? Péntek. Az jó. Akkor van a szülőnapon, imádunk. És hogyha addig a szőri a faszát, az... Hát ez jó nehéz lesz, bazzeg. Azért fél évig vered, aztán úgy csak egyszer volt kell hagynod. Ajajaj. De nőbe szabad amúgy? Hát meg nem. Nem? Hát mert... Hát de nem is kell kiverni, csak megbaszod. Mondjuk az de így. akkor is ugyanakkor is. És már Lát rá a sét, hogy novemberben megbaszom egy. És már amúgy tartottátok, vagy valami? Ja. Ja, aha, aha. Eddig őszinte. Igen. Oha, nem tartottam be. Mondjuk szerintem 6-ba tudtam meg, hogy ilyen izé is van. Igen. Egy ilyen nem szabad izé. Megbasszod magad. Jé, hova vagy te? Legalább úgy hátraestem, mint a picit. Én ezt tudom ugrani. Viszont ez izével, klippes cipével, az hátraestem, mint egy kúzével. Az én is olyan seggeltem bazzak, hogy csak ne. Kik nem fogyatékosok a csoportból? A Bauer, a Kallai, 4-4-en. A többieket Jó, nem. ez hülye kérdés volt, de... Többieket nem akarok. Többik az Noki. Még mi is. Az a legtöbb biztos, hogy nem az az Andris, Azt nem. ők nem Nokik, ők a életképesek. Az Andriska nem Noki. Adjuk már. Hát ők a legértelmesebb emberek az egész csoportban. Ja. Nem tudtad? De, tényleg, ezt én mondom. Ja, hát az a 40-es tábla eddig is itt volt. Igen. Mert én 60-nal jöttem az először. Pályán lefele 60 vagy tisztán 60? Pályán lefele 60 jöttem, vagy mi? Kíváncsi leszek. Mondjuk klasszikon így se hallottam azt a faszomra én. Akkor is azt kell jöttem. Igen. Igen. Azokat a fa melletti kajakat olyan szépen beettem, bazzeg, azt hittem, hogy kiverem. Melyiket? A fa melletti kanyaron. A drop után. Nem. A izé előtt, a... Milyen faszom az a neve? Most se. A gyökeres geci előtt az a visszafordító? A két útgödör mögött. Ahogy itt a fa, így itt van, és így kell menni mellette. És közel van egy drop. Egy jobbos, meg egy közel balos, és ahol el lehet izé droppolni. Ja, azt láttam, ott Egy- mentem mögötted, igen. egy Ott gyökeres. mentem, ahol te. Nagyon jó. Nem tudom, én rimánkodtam az életemért. Tehát imádkoztál. Nem rimánkodtál. Imádkoztam. Akkor az... Jó, ha leszakadnak a lábaim. De majd a kezem majd mindjárt. Te vicces? Mindjárt dolgozni fog. Temus ilyen faszverővel szabad? Ilyen temus faszverővel. Na, ez. Ilyes vagyok, kilukad a belem. A november 7-et azt még megbeszéljük, az jövő hét, vagy jövő péntek. Ja. Minden el is ment a kamera.
Te megy? Nem. Már 5 perc megy. Hát a Bauer meg az áramás.